You all know exactly who I am. Say my name. Aranyerei voltak, úgyhogy itt nagyon érdekelte a végbélnyilás, úgyhogy az én első dolgozatom a végbélnyilásnak a szerkezetéről szól, tudományos munka, úgyhogy én a rossz végén kezdtem a tudományt. Minden felfedezés azért felfedezés, mert ellentétbe áll az ösmer tudással. Ha nem áll ellentétbe, akkor csak egy kis adalék. De a igazi felfedési én életemben 3 dolgot fedeztem fel, az egyik a C-vitamin, és a felfedezés lényegéhez tartozó azonnal elvetik, és azt mondják, hogy ez hibás. Jó estét, sziasztok! Hát az Alföld számos híres magyar termet kezd be a Nobel-díjas Szent-György Alberttől a hamarosan remélhetőleg Nobel-díjat átvevő Karikó Katalinig. És ne feledkezzünk meg Karikó földieiről sem, akik ma vele dolgoznak a kutatásban. Hallhattuk, Szent-Györgyinek nem volt egyszerű a kezdés, Karikó Katalinnak se, magyarátok? Meg lehet. Van azonban Katalinnak még egy földije, aki tett valami igen fontosat a Covid-járványban, a Merényi. Katalin kisújszállási, Merényi Attila doktor pedig karcagi. Kedves szöglete ez Magyarországnak számomra is, mert anyám is odavalósi. Merényi az elsők között a világon vezetett be egy Covid-19 kezelési protokollt, melyet Budapest protokollnak nevezett el. Mi a közös ezekben az emberekben? Az bizonyára, hogy rendelkeznek egy kíváncsisággal, ami lehetővé teszi számukra, hogy ne csak a megszokott módon nézzenek a világra, hanem a dobozból kilépve találjanak valami mást, valami újat. Meg a nehézségek és az azzal együtt járó kitartás. Meg talán a Nobel-díj. Karikó biztosan megérdemli. De vajon lesz-e kapcsolat Merényi Attila és Alfred Nobel között, ahogyan a másik 2 alföldi tudós esetén láttuk? Ne szaladjunk ennyire előre. Elég, ha most annyit tudunk, hogy a Merényi által javasolt ivermektin felfedezői szintén Nobel-díjat kaptak. Szóval Budapest protokoll. Később a főpolgármester kérésére Merényi Budapestet kivette a protokoll nevéből. Ez is mutatja, hogy gyakran nem egyszerű az élete annak, aki kilép a dobozból, és más csinál, mint az általánosan elvárt dolgok. Elvégre egy bizonyos szögből nézve illegális dolgot csinál, egy regulációs szervek által el nem fogadott indikációban javasol egy gyógyszert, orvos kollégáknak, nem betegeknek, melynek egyébként réges-rég megvannak humán használatra a hatékonysági és biztonságossági vizsgálatai. Szemben például bizonyos oltóanyagokkal, melyeket emberek millióinak adtak hasonlóan befejezett vizsgálatok nélkül Magyarországon is. 2 mérce van, kérem szépen. Merényinél a szándék, a fenyegetések ellenére való kitartás róható fel. Mi volt a bűne? Sokak mellett ő is észrevett valamit egy 2020 április elejé ausztrál közleményben, és a világ közönye elutasítása ellenére foglalkozni kezdett vele. Feldühítette, hogy a lehetőség ott van az asztalon, de senki nem foglalkozik vele, és talán őt bosszantotta fel a legjobban, ezért dühében világmozgalmat szervezett, ahol nála is, ugyanúgy, mint Karikó Katalinnál, bejött a szerencsefaktor, mert úgy hírlik, hogy a módszerrel sok életet lehetett megmenteni. Ami még nagyon pozitív az, hogy nem hagyta magát berántani abba a vagomba, ahol az antivaxerek erőlködnek, mert hogy ugye tudományosnak látszó érvelésekkel jönnek elő, miszerint az immunrendszer erősítése elég, vagy ha nem, akkor kapják el a fertőzést, az emberek aztán szedjenek majd ezt vagy azt, de vakcináról szó se lehet. Kialakult egy a szokásosnál valamivel ügyesebb antivaxer tendencia, mely tudományos eredményekkel alátámasztott ismereteket használ fel a valódi végcél, a vakcina ellenesség alátámasztására. Az egyik az említett immunrendszer erősítése, ami valóban igen fontos tényező.
A fertőzés esélyt nagyban befolyásolja, hogy milyen az immunrendszer állapota. A baj az, hogy ez közvetlenül nem mérhető, valamint életkor és társbetegségek függvényében változhat, tehát azt sugallani, hogy ez önmagában megoldást jelenthet, kifejezetten veszélyes. A másik ilyen vonulat a már kialakult betegség gyógyszeres kezelésének téves beállítása. Az antivaxer álláspont szerint a Covid minden esetben gyógyítható, vannak csodaszerek, melyek mindent megoldanak, nem kell vakcina. A vége mindig ez. Ez is életveszélyes, és persze a hívők, a követőik értelmi színvonala miatt rendkívül populáris elmélet is ez, sőt, az adott publikum a maga módján ezt még tovább ragozza, és egészen durva baromságok is előkerülhetnek. Nincsenek csodaszerek. Szakmai tanulmányok, melyek a hatékonyságot bizonyítják. Azok vannak. Az ivermektin sajnos sokat kerül ebbe a csapdába, ami nem kedvez a szer antivaxer körökön kívüli általános megítélésének. A Merényi be van oltva. Ő ugyanis nem antivaxer, hanem a szakmailag legelfogadhatóbb álláspontot képviseli, az oltással le kell győzni a járványt, megfelelő gyógyszeres kezeléssel pedig le kell győzni a betegséget, mielőtt az győz. Van hely a gyógyszeres kezelésnek? Nyilván van, hiszen naponta hallani, hogy oltás után is lehetnek fertőzések, különféle okok miatt. A sajtóban volt persze pozitív fogadtatás is. A legelismertebb terápiás protokoll dr. Merényi Attila orvos és dr. Tóth Sándor biológus állította össze Budapest COVID-19 protokoll néven. Becsülhetően már több százezer, de lehet, hogy több millió covidos beteg életét mentették meg a fejlődő világ orvosai a Budapest COVID-19 protokollal, vagy annak módosított változataival. Hasonló protokollokról magam is beszámoltam. Milyen az amerikai FLCCC által kidolgozott MAT Plus protokoll, vagy az iMask protokoll. Ezek a protokollok igen hasonlóak egymáshoz, számos elem megegyezik. Mindnek a lényege, hogy Covid vizsgálatokban hatékonynak bizonyuló, korábban más célra alkalmazott gyógyszerekkel kezelik a betegeket. Az ilyen gyógyszerek közül talán a legtöbbet vizsgált és legígéretesebb eredményeket mutató szer az ivermektin. Merényi ügyvédje tanácsára nem vállal személyes gyógyítást, csak annyit, hogy az orvosok részére magánvéleményét közli. Ez volt az eredeti célja, hogy az orvos szakma figyelmét felhívja erre a lehetőségre. Ennyi. Akkor tulajdonképpen mit csinált Merényi? Hát megszervezte az Ivermectin MD Team Facebook csoportot, amelyhez 10 000 feletti számú szakember csatlakozott a világ minden részéről, közöttük több mint 1000 magyar orvos is. Hozták az eredményeiket, megvitatták őket. Elindult egy minden tabut, dogmát és határokat áttörő tudományos sikersztori, forradalom, amelyben összekapcsolódott az önzetlenség, az alkotóerővel és a gyakorlati tapasztalattal. Az összefogás hihetetlen gyorsan tudományos eredményeket produkált, sőt, a Föld déli féltekéjén hónapok alatt az Ivermectin lett a leggyakrabban alkalmazott gyógyszer a COVID-19-nek. Az ezt követő kisebb forradalom járulékos következmény volt. A dél-afrikai januári Ivermectin robbanás a még a mai napig is tartó lapos görbét hozta létre. Az orvoscsoport élete a Facebookon nem volt felhőtlen. A Facebook 255 nap alatt 2021. január 31-én felfüggesztette a csoportot, de április 1-én visszaadták a lehetőséget. Ez talán köszönhető annak is, hogy az úttörő munkát végző orvosok eredményének hatására a Bill Gates alapítvány is beállt az Ivermectin mögé, és nagyszabású hatékonysági és biztonságossági vizsgálatokat szponzorál. Ezek egyike például a Medincell francia cég. Persze a Budapest protokoll nem csak Ivermectin tartalmaz, nézzük meg még mi egyebet. A protokoll alapja az Ivermectin. Ennek adagolása egyéni, a kezelő orvostól függ. Ez nyilvánvalóan a fertőzés súlyossága, a beteg életkora, társbetegségei, testsúlya és egyéb faktorok figyelembevételével történik. Az Ivermectin hatásait később részletezem. A következő a cink, erről volt korábban már szó, a cink a sejten belül képes a vírus replikációját akadályozni, ez a ráció abban, hogy a cink is szerepel a protokollban. Valamilyen ionofort érdemes lenne adni, például kvercetint, amely elősegíti a cink bejutását a sejten kívüli térből a sejtbe. Profilaxisban szedett cink esetén néha tartsunk szünetet, a hosszú távú cinkszedés ugyanis csökkentheti a réz szintet.
D-vitamin. Ebben az esetben nem csak az immunrendszer erősítésére szolgál, hanem a D-vitamin direkt hatásait is kihasználjuk. Aspirin az esetlegesen megnövekedő artériás oldali véralvadási problémák megelőzésére. A kisdózis nem véletlen, mert a cél a véralvadás gátlása. Covid prevencióban kérdéses, hogy kell-e, viszont megoszlik a kardiológiai szakma véleménye arról, hogy egyeseknek bizonyos kor felett és állapotban nem árt szedni non-stop angina, infarktus, TIA és stroke prevencióra. Aztán itt van az Ambroxol, hát ugye ez egy ilyen köptetőféle, ennek a hatásmechanizmusára nagyon nem mennék bele. Melatonin. Ez kiválóan támogatja az alvást, az elalvási fázist és az átalvási szakaszokat is, tehát jó azoknak is, akik nehezen alszanak el, és azoknak is, akik esetleg éjjel fölébrednek és nem tudnak visszaaludni. Eközben semmiféle káros hatása nincsen, amely például a hagyományos altatóknak megvan. És ugye emlékszünk még rá, tavaly, aki itt volt, azok látták ezt a videót, hogy az immunrendszernek az erősítéséhez nagyon fontos az alvás. No, aztán mi van még itt? C-vitamin. Szintén immunrendszert erősítő vitamin, direkt celluláris hatásai is vannak. Famotidin. Ez az egyik olyan gyógyszer, amely a legvalószínűbben gátolja a 3-kimotripszin-szerű proteáz enzimet, amely a vírus replikációjához nélkülözhetetlen fehérjéket dolgozza föl. Mi van még itt? Hát opcionálisan doxiciklin vagy azitromicin adható, egyrészt felülfertőzések ellen, másrészt az azitromicinnek van direkt hatása, antivirális és specifikus gyulladáscsökkentő hatása is vannak. Nyilvánvaló, hogyha a légutakban bakteriális fertőzés is folyik, az nem kedvez a vírusos fertőzés megállításának, hanem elősegíti azt. Az elasztint orrspré formában szintén, hogy az orr és a szaglóhám tüneteinek enyhítésére lehet alkalmazni. Vannak még egyéb opcionális szerek, melyeket adnak az orvosok, de nem részletezek mindent, és itt hívom fel a figyelmet arra is, hogy az öngyógyítási kísérletek komoly bajt is okozhatnak, és hátráltathatják a betegség időben történő kezelését, tehát az említett szerek többségét csak orvostól szabad elfogadni. Tehát én itt nem akarok semmiféle ilyen öngyógyítási dolgot promotálni, reklámozni. A gerilla terápia videómban, itt lehet látni fönt, volt szó hasonló amerikai protokollokról, az FLCCC, MAT Plus és IMASC protokollokról. Ezekben az ivermectin jóval később került bele, mint a Budapest protokollba. Lehet, hogy ők is merényitől látták. Nézzük meg, hogy a kezelés alapját képező ivermectinnek milyen hatása van a fertőzésre. Ez nem egy egyszerű dolog, mert komplex, sejten belüli rendszerekbe avatkozik bele, ráadásul nem is egy támadásponton, hanem 7 helyen. Merényi szereti ezt didaktikai alapon a 7 vezérrel összekötni, így a magyarok jobban emlékeznek rá. Az első támadáspont a sejten kívüli fázisban, ugye az ivermectin kötődni képes egyik oldalról a vírus S-proteinjéhez, a célsejt oldaláról pedig a vírus receptoraként szolgáló ACE2 molekulához is. Ez a mechanizmus gátolja a vírus kötődését a szervezet sejtjeihez, ezáltal lassítja a vírus szervezeten belüli terjedését. Második támadáspont. A sejten belüli fázisban az ivermectin kapcsolódik egy importin nevű szállító fehérje komplexhez, ami szükséges a vírus szaporodásához. Ez a komplex juttatja be ugyanis azokat a vírus fehérjéket a sejtmagba, ahol a vírus RNS-ének szintézise, másrészt a sejt szintű interferon által irányított immunreakció blokkolása zajlik a vírus hatására. Az ivermectin széles spektrumú antivirális hatása ezen a mechanizmuson alapul. Harmadik támadáspont. Az ivermectin közvetlenül is képes gátolni a SARS-CoV-2 vírus RNS függő RNS polimerázának működését. Mi is ez a bonyolult nevű dolog? Ez az enzim szükséges ahhoz, hogy a kontroll alá vett sejt felépítse az új vírus részecskéket. Beszéltünk erről tavaly, korábban, a cinkkel kapcsolatos videómban, ugye a cink tudja valamilyen úton, módon gátolni ezt a cink is. No, negyedik támadáspont, az pedig az ivermectin egy helikáz nevű enzim működését gátolja. Ez az enzim hozza létre a vírus RNS biológiailag aktív térszerkezetének kialakulását, vagyis a fertőzés képtelen virionok képződését fogja eredményezni, ugye az ivermectin, amikor gátolja ezt a helikázt. Ja, tehát a térbeli formáját ennek az RNS-nek nem tudja létrehozni ez a helikáz enzim az ivermectin hatására, tehát
nem fog tudni működni. Aztán mi van még? 5. támadáspont. Ugye az ivermektin, mint ionofor, ionbehozó, ionofor szerként viselkedik, azaz ionszállítóként. Képes bejuttatni a citoplazmába az önmagában is vírusellenes hatású cink-ionokat. Hasonló működés a kvercetin, de a hidroxiklorokvin fő hatásának is ezt tartották. 6. támadáspont. Itt nem a vírus elleni hatásról van szó, hanem a vírus által kiváltott súlyos, gyulladásos kaszkádmechanizmusokba, ugye ilyen vízesésszerű mechanizmus, hogy egyik a másikba, a másik az egyikbe, egyre tovább hömpölyög, ugye azért hívjuk kaszkádnak. Szóval a vírus által kiváltott súlyos, gyulladásos kaszkádmechanizmusokba avatkozik be az ivermektin, csökkentve ezáltal a citokin vihar kialakulásának a veszélyét, és végül van a 7. támadáspontunk, ami pedig egy direkt trombózis ellenes hatás. Az ivermektin az erekben, az endotél, a vérben pedig a trombociták és a vörös vértestek felszínén lévő CD147 molekulákhoz kötődve megakadályozza a vírus kapcsolódását ezekhez a receptorokhoz, meggátolva ezzel a vírus közvetítésével kialakuló mikro- és makrotrombus képződést. Tehát a pici trombusok és a nagy trombusok képződését is meg tudja akadályozni. Hát aztán ugye az ivermektinben kétkedők kétkedéseiből is 7 van, melyet Merényi stílszerűen a 7 törpéhez asszociál. Ugye az első ilyen az, hogy ez egy állati féreghajtó, hogy lehet ezt embernek adni. Hát ugye tudni kell, hogy antibiotikumok, hormonok, gyulladáscsökkentők, szteroidok, vitaminok, ezek mind olyan szerek, hogy állatnak és embernek egyaránt adják, ahogy ezt is. Hát eddig ugye sok 100 millió embernek adták már ezt a gyógyszert, állati készítményt pedig ember ne egyen, például azért, mert nem biztos, hogy nem lóadagot fog kapni. Ugye? A második ilyen, hogy hatástalan Covid-ban. Hát az elméleti és gyakorlati valóság is ennek pont az ellenkezőjét mutatja. Ezt nem lehet eljátszani, színlelni, ugye, és a tömeges gyógyszerosztásoknál tapasztalt markáns járványgörbe zuhanást sem, mint amit ugye Dél-Afrikában is lehetett tapasztalni. A videó alatti leírásba beteszek egy rakás linket, hogy akinek kedve van, böngészen közülük. Egyébként itt van a Patreon nevű támogatói oldalnak a linkje is, ahol ha tetszik ez a videó, vagy a többi videóm, az egész csatorna munkája, akkor anyagilag is tudod támogatni a csatornát. Na, folytassuk. Ugye a 3. ilyen törpe kifogással csak toxikus dózisban hathat. A toxikus dózis az a terápiás dózis sokszorosa, a szöveti koncentrációk pedig kb. 10-szeresen meghaladják a plazma koncentrációt. Tehát szó nincs arról, hogy mérgezés határait kellene súrolni a hatékonyság érdekében. A 4. kifogás ugye az, hogy 4.-5. kifogás, hogy sok a mellékhatása, meg hatékony dózisban súlyos mellékhatások vannak. Nos, hát a WHO Wikibase adatbázisa 3 milliárd feletti emberi bevételről számol be, és ezek közül a bevételi esetekből alig mutat mellékhatást a szer. 6. kifogás. Megemelhet, gátolhat bizonyos enzimszinteket a szervezetben, más gyógyszerekkel interakcióba léphet. Igen, kezi csókolom, ez egy gyógyszer. Minden gyógyszer megemelhet, gátolhat bizonyos enzimszinteket, és interakcióba léphet más gyógyszerekkel. Ezért orvos adja ezt a gyógyszert, tehát nem tetszik elmenni a patikába és megvenni ugye a lovaknak szóló ivermektint, az orvos adja, mert ő tudja, hogy ön milyen másik gyógyszereket szed, tehát hogyha olyan van, amit ő nem ért egyet a 2 gyógyszer kombinálásával, akkor nem fogja adni az ivermektint. Ugye persze megemelhet enzimszinteket a gyógyszer, ezért használ. Általában vagy emelnek, vagy épp csökkentenek enzimszinteket a gyógyszerek. Ugye? Persze a legtöbb gyógyszernek vannak ellenjavallatai. Ennél a gyógyszernél az adott orvosnak kell végezni ugye egyéni rizikó-haszon elemzést. Vajon a teljes világot megbénító Covid betegség az elég magas rizikó ahhoz, hogy adjunk egy hatékony, olcsó és ritka mellékhatású gyógyszert azoknak, akiknek nincs erős kontraindikációjuk? Az eredeti indikációban ugye a szembetegséget okozó parazita indikációban eddig 3,7 milliárd esetben vették be ezt a szert az emberek. Ott nem voltak interakciók. Most nehogy tessék érte, hogy 3,7 milliárd ember vette be, nem. Többször kell bevenni, ezek lettek
felszorozva azokkal az emberekkel, akik ezt beszedték. És az utolsó, 7. kifogás, hát ha ez működne, akkor mindenhol ezt adnák. Hát ugye igen, nem adják mindenhol, és ennek sajátos okai vannak, például a gyógyszergyári és politikai érdekek, valamint nincs, aki alányuljon és segítsen a szernek, ez ugye hát a WHO dolga lenne, de amint tudjuk, ők nagyon elfoglaltak azzal, hogy hogyan kendőzik a járvány kitörésének körülményeit, és hát bizonytalan szakmai hátterű oltásokat emeljenek a húsos fazék közelébe. És akkor itt a slusszpoén. A Merényi által szervezett szakmai csoportba bekerült néhány amerikai ügyvéd is, akik orvosi vonatkozású munkákat végeznek. Az egyikük vetette fel, hogy a rendszer korai szószólóit, köztük Merényit is Nobel békedíjra kellene felterjeszteni. Merényi erre igen szerényen és nagylelkűen megkért őket, hogy a csoport több száz prominens tagját is vegyék bele az ajánlásba, ugyanis 100 000-ekben mérhető azoknak a száma, akiket megmentettek. Ennél kevesebbért is osztottak már béke Nobel-díjat. Hát hajrá! Ha Karikó Katalin és Merényi Attila mindketten megkapják a díjat, az óriási eredmény lenne idén Magyarország számára. Én drukkolok nekik. Hát ennyit mára. Remélem tetszett ez a videó, hogyha igen, akkor kérlek nyomj egy lájkot, hogyha pedig nem vagy még feliratkozva erre a csatornára, és úgy gondolod, hogy esetleg érdekes dolgokat hallasz itt, akkor kérlek iratkozz is fel. Mindenkinek jó egészséget kívánok, aki első oltást kapott, csak menjen el, kapja meg a másodikat is, mert akkor tuti, akkor van meg a rendes védettség, mindegy, hogy milyen oltásról beszélgetünk. Oké? Tessék beadatni a második adagot. No, ennyit mára. Még egyszer, sziasztok, találkozunk hamarosan.